kapcsolatban nem látsz most tisztán, kérlek őre koncentrálj, csukd be a szemed, és védj egy mély lélegzetet. Egy jó légzéssel kezdünk. A jóga, a meditáció nagyon jó hatással lehet a test-lélek szellem egységére. Szóval védj egy mély lélegzetet, magadban számolj el 6-ig. 2, 3, 4, 5, 6. Bent tartod a levegőt, és kifújod, lassan elnyújtva, saját ritmusban. A kilégzésnél is lehet számolni, itt 9-ig. Ha megvan ez a személy, aki foglalkoztat téged, és nem látsz tisztán vele, akkor kérlek, nyisd ki a szemed, és mint látod, ide készítettem 2 kártyapaklit, és ez az 1-es, a türkiz, a sötétkék pedig a 2-es pakli. Most ismét csukd be a szemed, gondolj erre a személyre, és biztos vagyok benne, hogy fogsz tudni választani, hogy az 1-es pakliból szeretnél, hogy húzzak az illetővel kapcsolatban, akivel nem látsz tisztán még, vagy a 2-es pakli az, ami vonz inkább téged. Ez is egy általános kártyavetés lesz olyan szempontból, hogy csak azt vidd magaddal haza a szívedbe, ami rezonál veled. Olyan is elképzelhető, hogy az 1-es pakliban is találsz veled egyező dolgokat, meg a 2-esben is, és a 2-t összegyúrva tudsz némi iránymutatást nyerni. Higgyétek el, vagy hidd el, kérlek, hogy az élet nem fekete és fehér, nem olyan egyszerű. Előfordulhat, hogy csak az 1-es az, ami rád vonatkozik, lehet, hogy csak a 2-es, de a lényeg, hogy most válasz kérlek, és közben is feltehettek majd kérdéseket a kommentben, és az egy-egy szerencsés személynek fogok tudni személyre szabottan egy villámkérdés, egy villámválaszt adni, kifejezetten rád vonatkozólag. És itt hadd jegyezzem meg, hogy márciustól pedig egyéni kártyavetéseket is végzek, általánosakat is, ami fél órás, 45 perces, 1 órás is lehet. Ezen az elérhetőségemmel fogom majd feltüntetni, hogy hol találtok majd meg, és hogy mennyi lesz a tarifája annak, de jelenleg januárban és februárban ingyen jóslást végzek nektek, és segítek iránymutatást adni az angyalok segítségével. Viccanénye jósdája, ennyit kell majd odaírnatok márciusban az egyéni jóslásnál, és akkor azok az emberek, azok a követők, akik már most is velem voltak, és Viccanénye jósdájában gyakran előfordultatok, kommenteltetek, ismerlek titeket, azok 50%-os kedvezményt fognak kapni márciusban. De most legyünk itt a jelenben. Itt van ez a 2 kártya pakli, és kérlek gondolj az egyikre. Na most, hogyha te a türkizre gondoltál, kedves 1-es paklis követőim, azoknál most ki fogunk húzni pár lapot, és megfejtjük, hogy az a titokzatos, homályos személy, aki nem látsz egészen tisztán, nem érted egészen tisztán a szándékait, hogy például miért tűnik el időközönként, vagy miért jelenik meg újra az életedben, különösebben magyarázatot nem is ad, vagy próbálja eltitkolni a valóságot, amit te pontosan érzel a szíved legmélyén, hogy itt van, ami nem egészen stimmel, nem egészen kerek, miért tűnik el, aztán miért jön vissza. Nem lehet tudni, de téged mégis foglalkoztat, valami vonz benne, és nem tudod megfejteni, mi az. Most nézzünk a függöny mögé, nézzük meg azt, hogy ennek az adott személynek, akire te most gondolsz, van-e titka előtted, vagy tiszta szándékkal közeledik feléd, csak valamiért nem meri elmondani azt az